Az idén az átlagos évek termésének fele, mintegy 3,5-4 ezer tonna dió teremhet az országban, hogy a héjas dió termelői ára, illetve a dióbér fogyasztói ára ennek ellenére egyenlőre a tavalyi átlagosnak tekinthető szinten mozog. Ézsiás Antal televíziónak elmondta, hogy a jelentős terméskiesésért döntően a tavaszi fagyok felelnek, de az utóbbi hetek extrém csapadékos időjárása is jelentősen hátráltatta a betakarítást. Az idei diótermés az egy közepesnek mondható, a tavaszi fagyok, aztán a nyári, vagy tavaszi aszály az ugye meghatározta a diótermés mennyiségét, de a minőségével is vannak gondok. Tehát a betegségek, amelyek eddig is megjelentek, a gombás fekete rothadás, akkor a dió burokfúró légy, amelyik nem is az okozta nagy problémát, hanem inkább az almamoly, amelyik ugye az úgynevezett férgességet okozza, ami a dióban lévő hernyót jelenti. Tehát egy közepes termésre számítottunk, illetve számítottam, és ennek most a végénél járunk. Lényegében betakarításkor minden kiderül, mert amelyik egészséges és lehull, az külön gyűjtendő. Amit én szoktam, az azt jelenti, hogy minden dió hulladékot felszedek. Egy része ugye már eleve beteg volt, más része félig meddig gyanús. Azokat külön kezelem, és ami az egészséges, azokat elsősorban azokat töröm és használom. A többit meg eltüzelem. Mert a betegség elleni védekezés egyik módja bio alapon, hogy összeszedem a termést és megsemmisítem. Kiemelte, hogy a tavalyihoz hasonlóan nagy károkat okozott a dióburok fúró légy is, amelynek kártétele elsősorban a karcagi kiskertekben jellemző. A dió gyakorlatilag, amikor megtermékenyül, utána mindenféle betegség érheti. Ez valamikor a kezdeti szakaszban megjelenik ez a baktérium, mi azt jelenti, hogy megbarnul, megfeketedik és rászárad a dió héra, maga a dióburok, és alatta gyakorlatilag nincs értelmezhető termés. Ez ellen védekezni lehet lényegében egy gombelőszerrel, de ezek a betegségek a dióburok fúró légyel együtt jelentkeznek, az almamolja természetesen, tehát komplex védelmet igényelnek. E kártevő éppen azon szorványültetvények, vadon termő fák vagy alacsony ráfordításokkal gondozott ültetvények termését károsította leginkább, ahonnan a dióbél jelentős része származik. A szárítatlan, nyers héjas dió nettó termelői ára az idén kilogrammunként 450 forint körül van. Megegyezik az előző évivel. A dióbél termelői ára az elmúlt években átlagosan kilogrammunként 1500-2000 forint között mozogtak. A fogyasztói ár pedig minőségtől függően kilogrammunként bruttó 2000-4000 forint között alakult. A termés, tehát penészedik sok eső miatt, tehát ilyen betegek a diószemek, és meg jön a karácsony, és ilyenkor mindig felszokott emelkedni a diónak az ára. Jelen pillanatban ilyen 3000 forintos kilós áron van, hát ez karácsonyra föntebb fog menni. Még most dolgozzák fel a terméseket, még most törik fel, és hát ez hát szerintem a 3500-3800 körül biztos lesz a dióbél. A dióbél piaca érdemben novemberben indul, az árakat pedig az import mennyisége és ára befolyásolja majd. Már keresik, már folyamatosan tárolják be az ünnepekre, mert hát most már majd az évnek a névnapi szezonok, és utána a karácsony. Míg a héjas dió importja elenyésző mennyiségű, addig a dióbél behozatal évente 1000-1500 tonna között mozog. A magyarországi termőterület folyamatosan nő. Míg 10 évvel ezelőtt alig haladta meg a 3000 hektárt, addig jelenleg 8300 hektáron terjesztenek diót. Ebből a termőkorú ültetvények területe 5-6000 hektár. Az előállított dió termelési értéke évente 4-6 milliárd forintot tesz ki. A magyar dió úgynevezett réspiaca a prémium kategóriás termékeknek számít az európai piacon, ahová jóval a fő európai termesztő Franciaország és az olcsó import kaliforniai dió megjelenése előtt kerül. Magyarország évente 1500-2700 tonna száraz héjas diót exportál 1,3-2,5 milliárd forint értékben, míg a dióbél exportból, amely 1500-2000 tonna, 2,5 és 3,5 milliárd forint származik.